Sziasztok, szeretettel köszöntök mindenkit az Irány Podcast következő adásában. Ez egy különleges alkalom lesz, mert a vendégünk Albert László, az Irány a Jövő párt alelnöke. Köszönjük szépen, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Köszönöm szépen én is. Egy pár szót mondok rólad. Albert László feltaláló, innovátor, olyan eszközök megalkotásával foglalkozik, amelyek az emberek mindennapi életét teszik könnyebbé. Vakok számára készített már biztonságos vízforralót, illetve a gyerekek időérzékelését segítő fejlesztéseket is, de erről szó fog esni a mai megbeszélésen. Munkáját a gyakorlati kreativitás, az empátia és a meglévő, megépíthető jövő szemlélete vezeti. Az irányban az innovációért, a társadalmi problémákra adott kreatív megoldásokért és a jövőorientált gondolkodás megerősítéséért felel. De emellett hozzátartozik az Irány Podcast is. Ismered az összes eddigi podcast adás. Melyik volt a kedvenc kérdésed, ami a legjobban tetszett? Szerintem akkor kezdjük azzal, és akkor azzal válaszolj. Rendben. Most így gyorsan végig gondolom, de nekem talán Nagymajtényi Gábornak tetszett a legjobban a kérdése, illetve az indította meg a gondolataimat leginkább. Én azt szeretném megkérdezni az utánam érkezőtől, hogy ő engedné-e jövőre, hogy a diákok az érettségén AI-t használjanak? Hát ez egyrészt több kérdést is felvet, mint amennyi válaszom van hirtelen, ugyanis nagyon nagy haszna van szerintem az AI-nak, és nyilván a jövő egy technológiája, amit fel kell tudni használni, viszont ennek keretek közé foglalt szabályzatai kell, hogy legyenek. Tehát én azt mondanám, hogy a ChatGPT-t úgy, ahogy van mondjuk a jövőre az érettséginél nem feltétlenül engedném, hogy használják, de hogyha mondjuk ki van fejlesztve egy olyan AI, ami speciálisan az érettségire van szabva, és az ahhoz kötődő feladatokat látja el, és speciálisan erre van kifejlesztve, akkor abban látok fantáziát egyébként, hogy a jövő eszközét tudják már korán a gyerekek használni. Ugye régen volt ugyanez a vita, hogy most akkor számológépet használhatunk-e, vagy sem, mivel hogy úgyis mindig ott lesz a zsebükbe, erre még mindig nincsen konkrét válasz, hogy na akkor most ez jó vagy nem jó. Szerintem ez nagyon hasonlít az AI-jal kapcsolatos kérdésre is. Ugyanakkor egy kicsit saját gondolataimat is beletenném ebbe a kérdésbe, mert hiszem, hogy az AI által megkapunk egy olyan lehetőséget, ahol egy olyan történelmet tudunk felvázolni, ahol nem a győztesek írják a történelmet. Mert ugye most jelen világunkban ez van. Azt halljuk, amit a győztes leír a csatáról, és az AI pedig megadja azt a lehetőséget, hogy mindenkinek a saját sztoriát értékelje, és az alapján állítsa föl az egész emberiségnek a történelmét, és ebben nincsenek torzítások, nincsenek saját gondolatok, hanem egy abszolút neutrális oldalról fogja meg, és egységesíti mindenkinek a történdelemét. Rengeteg kérdésem lenne ezzel kapcsolatban. Ez egy külön podcastot is megérne, de akkor maradjunk a témánknál. Innovátor, feltaláló. Hogyan lesz valaki feltaláló? Hogyan jutottál el ahhoz, hogy eszedbe jusson, nem tudom, ültél otthon, néztél egy vízforralót, és azt mondtad, hogy te úristen, valami újat kéne alkotni. Hogyan lesz valaki feltaláló? Ezt jól elől tudom kezdeni a legelején. Én inkább egy művészeti oldalról jövök, és gyerekkoromban is éreztem meg sokat rajzoltam, jó volt a fantáziám, és nagyon sokáig a karakterek kitalálása, illetve megformálása érdekelt engem. Akár legyen szó mesékről, akár fantasy világból különböző karakterek. Nagyon szerettem a Warhammer nevű játékot, ahol ugye kis bábukat kell összerakni, ez egy társasjáték, kis bábukat saját magunknak ragazgatunk össze, és festünk ki. Tehát nekem a kreativitás az egy művészeti oldalról jött. Nagyon szerettem festeni, rajzolni, később Olaszországban is jártam egy művészeti iskolába, ahol
háromféle festés óránk volt faragás óránk, agyagozás óránk, és így jobban el tudtam mélyülni a különböző művészetekbe, illetve kipróbálni, hogy milyen formában mit tudok létrehozni. Egyébként, ha már itt tartunk, mi a kedvenc mesét? Mi a kedvenc mesém? Igen. Hát most hirtelen az Ogi és a Svábogarak jutott eszembe még régen gyerekkoromban. És mondjuk anime? Van például kedvenc anime? Nem nagyon szoktam animét nézni. Az utolsó léghajlítónak a meséjét azt szeretem, de ezt ugye kevésbé lehet anime kategóriába sorolni. Egyébként nem vagyok nagy filmes igazából. Nem jobban szeretem azt kiadni inkább, hogyha már képernyő előtt ülök, azt kiadni, ami az én fejemben van, és azt megalkotni, hiszen az is időigényes, ugyanúgy, mint a nézése valaminek, úgyhogy szeretem inkább arra fordítani az időmet, hogy kiadjam magamból, amik bennem vannak. Igen, tehát Olaszország faragás. Ugye így jött az alap, hogy érdekeltek a művészetek, és egyszer csak összetalálkoztam a formatervezés fogalmával, és ott jöttem rá, hogy tulajdonképpen a mindennapi használati tárgyakat is valaki kitalálja. És elkezdtem tudatosan fejleszteni azt a fajta gondolatmenetet, hogy hogyan tudom a világ megoldásait különböző helyekre szinkronizálni. Szerintem nekem ez az egyik nagy erősségem, hogy nagyon figyelek az életben, hogy mi hogy van megoldva, és azt igyekszem folyamatosan máshova beilleszteni a különböző megoldásokat. Így jött a vakok számára lévő vízforraló is. Így jött, hogy tudom megoldani a problémát. A vakokkal kapcsolatos vízforraló, az pedig egy videó adta az inspirációt. Teljesen random belefutottam az interneten, YouTube-on egy videóba, ahol egy vak hölgy éppen mutatja be, hogy szokott vizet forralni. És az egész videó arról szólt, hogy milyen elővigyázatosságokkal kell ezt az egész folyamatot lebonyolítani, és mondta, hogy általában jobb, hogyha hátrább lépünk egy lépést, tálcát használjunk, könnyen mellé öntik, mert ugye erre most van egy eszköz, a Liquid Level Indicator, az a neve angolul, a vízszintjelző magyarul, ami egy kis eszköz, amit a pohárra raknak rá, és hogyha a vízszint eléri az érzékelőnek a diódáit, akkor elkezd csipogni, meg remegni. Viszont, amit ugye ő is kiemelt a videóban, hogy ez még nem fedi le az összes problémát, ugyanis nagyon könnyen elmászik a vízforraló a töltés közben, és nagyon könnyen leforrázzák magukat. És maga az inspiráció, az pedig az volt, hogy ez egy általános teázási folyamat, és mégis félelem van benne. És mivel általában érzésekből táplálkozva fejtem meg a saját utaimat, tervezési folyamataimat, ezért itt is a lényeg az volt, hogy a folyamatból magát a félelmet tudjam kivenni. Tehát akkor először beszéltünk kell hozzá egy nyitottság, a nyitottság után a probléma felismerése, észrevétele, és hogyha észrevetted magát a problémát, akkor jöhet az a lépés, hogy ki kell venni a félelmet a folyamatból, vagy pedig könnyebbé kell tenni az adott folyamatot. Nem is feltétlenül kell világi tudomány ahhoz, hogy valaki meg tudjon egy ilyen feladatot oldani, egy ilyen problémát oldani, hiszen aki duct tape-pel összeragasztóz két eszközt, mert úgy könnyebb felhasználni, gyorsabb felhasználni, az is tulajdonképpen egy feltaláló, mert hiszen alkotott egy olyan eszközt, ami még nem létezik, de ő összerakta a két megoldást, és egy teljesen új termék lett belőle. Én is az inspirációt... Ezt hívják józan paraszt észnek. Tulajdonképpen igen. És ezért is hiszem egyébként, hogy mindenkiben van egy kis feltaláló, és mindenkinek vannak nagyon értékes gondolatai, és mindenkit meg kell hallgatni, mert tényleg teljesen kiszámíthatatlan, hogy honnan fognak jönni a jó ötletek. Bemutatod röviden a kancsót, mert el is hoztad. Igen, természetesen. Igazából a megoldást a szívószál adta. Ugye ezt mindenki ismeri, hogyha a szívószálat belerakjuk a pohár vízbe, és befogjuk a tetejét, akkor benne marad. Tehát, hogyha egy légmentesen záródó forralom van, amiben van két cső, itt a csőrben található ez a két cső, az egyik a kiömlő, a másik pedig a légbe ömlő cső, és mivel zárt csavaros rendszere van, ezért csak a csövön keresztül tudja pótolni a levegőt, és
hogyha én a rovátkákat ráhelyezem, és elkezdem tölteni, akkor oda se kell nézzek, hiszen a levegő ott áramlik be, és amint eléri a víz szintje, megáll a töltési folyamat. És nem tud kifolyni több. És ugye egy egyszerű fizikai törvénnyel megoldottam azt, amit mások elemekkel, szenzorokkal és külön eszközökkel oldanak meg. És én az ilyen ötleteket preferálom, illetve ilyen irányokba. Voltál vakokkal is tesztelni? Voltam, abszolút. Mi volt a tapasztalat? Voltam. Mi volt a visszajelzés? Az életem másik nagy fénypontja egyébként, amikor ezt sikerült tesztelnem. Ugyanis az első tesztalanyom, amikor először kipróbálta és realizálta, hogy akkor ez a feladat most már ennyi lesz, és nem kell többet tőle félni, csak mosolygott és ugrálta a székében, annyira örült neki, hogy egyáltalán valaki foglalkozik ezzel a problémával, és hogy ráadásul még megoldás is született erre a problémára, és hamarosan fel tudja használni az összes vakember, akinek szüksége van rá. Ez egy fantasztikus érzés lehetett. Nagyon jó volt. Nagyon jó volt. Ez az, ami motivál igazából. Ezért csinálom, ezekért az érzésekért. Szerintem ez fantasztikus, hogy az ember tud olyat tenni, amivel hozzá tud tenni a világhoz, és jobb hely lesz a világtól. Szerintem ez egy kifejezetten fontos. Igen, én is nagyon fontosnak tartom. Nyilván ez az egyik lényege szerintem, nekem az egyik nagy teóriám, vagy ahogy én gondolkozom, hogy minden ember el tudja dönteni, hogy ő most kivesz, vagy beletesz az életbe. És akik kivesznek, azok a kiskapukat kihasználják, másoknak a gyengeségeit kihasználják, a rendszernek a hibáit kihasználják, és úgy érzem, hogy beletenni alkotással, törődéssel és segítséggel lehet az életbe, és ez nekem nagyon határozottan megvan, hogy én beletenni szeretnék az életbe, a nagy közösbe. Van egy másik tárgy, amit szintén feltaláltál, az az idővel kapcsolatos a gyerekek számára. Erről is mondasz nekünk pár szót, kérlek? Igen, ugye a mi kapcsolódási pontunk kezdete is ez a termék. Én 9 évvel ezelőtt ezzel kerestelek meg, hogy tervezek ilyen eszközöket, és üzleti oldalról szeretnék egy kicsit többet tanulni, hiszen akkor feltaláló az ember, hogy a polcokhoz is van a találmánya, akkor igazi feltaláló. Ez úgy született... Miről szól ez a termék pontosan? Ez úgy született, hogy elkezdtem elemezni tulajdonképpen csak a fénynek a tulajdonságait, a mesterséges és a természetes fény, ami ugye a napunk, és szeretem eszközeire bontani, eszközként felhasználni a bizonyos tulajdonságait. Ahogy itt a napnak például van egy olyan tulajdonsága, hogy annak a mozgása az befolyásolhatatlan, amit ugye már jó régen a napórába is felhasználtak. Ezt egy művészeti alkotásba szerettem volna belerakni, egy lesötétített, képzeljünk el egy betonsátrat, ahova be lehet menni, és az egyetlen fényforrás, ez az egyik sarkában van, ahol egy prizma található. És ahogy a nap mozgása kivetül ugye a különböző színekbe, az még le van szűkítve, és a lesötétített térbe egyszerre csak egy szín megy át. És ugye ez naponta ismétlődik, ez a színmozgás, ugye? Mert ugye a napnak a mozgása befolyásolhatatlan. És rájöttem, hogy itt minden nap délben, most tegyük fel, most mondjuk ez a piros szín, minden nap, hogyha délhez közelítünk, akkor pirosodik ez a belső tér. És itt jöttem rá, hogy az időt én tudom egy színskálával is szimbolizálni, hogyha megvan ez az eszközöm. És itt realizáltam, hogy a színskálával tudok a gyerekek nyelvén kommunikálni az időről. Mivel hiába rakom oda a számokat, ők azt nem értik, de hogyha a szoba pirosodik, akkor abból megfejthetik, hogy akkor lassan ebédidő van. Aha. És itt kapcsoltam, hogy tulajdonképpen nincs egy olyan nyelvezetünk, amivel az időt tudjuk kommunikálni azoknak, akik még nem ismerik a számokat, tehát a gyerekeknek. Viszont az idő és az időbeosztás az egy rendkívül fontos aspektus az életünknek, és egy fontos kulcsa a sikernek. Tehát megalkottam egy olyan eszközt, amivel én tudom kommunikálni az időt, és akkor ebbe kezdtem el gondolkodni, hogy ezt hogy tudom olyan formátumba írni, ami ténylegesen gyerekeknek az interakcióját segíti elő. Végül aztán nem csak gyermekek érdeklődtek ezért a projektért. Így van, a folyamat közben kiderült, hogy az autistáknak is nagyon sokat tud segíteni,
Ugyanúgy még visszatérve a kancsónál, ugye nem csak vakoknak, hanem Parkinson-kórosoknak is nagyon sokat tud segíteni, öregeknek, akik kevesebbet látnak például, vagy remeg a kezük. Gyerekeknek egy biztonságosabb formája a vízforralásnak. Ugyanúgy az ilyen kreatív utak sokszor felfedik azt, hogy mi másban tud még esetleg segíteni. Látszik, már a példákból is jól kiderül, hogy közel hozzád a szociális kihívások, ahol megoldásokat lehet nyújtani. Ezzel kapcsolatban nemrég voltál Ózdon is, eltöltöttél egy fél napot. Mesélsz arról a kihívásokról, eseményekről? Mi is volt ez pontosan? Lehetőséget kaptam egy csapattól, hogy csatlakozzak hozzájuk egy gyereknaphoz, amit tartottak, illetve gyerekeknek vittek segélycsomagokat kiosztani, és én csak meg akartam nézni, hogy is zajlik igazából egy ilyen folyamat, mit tesznek, és nyilván ott nagyon sok olyan szociális problémával találkoztam, amit el tudunk képzelni, viszont nagyon sok olyan pozitívummal is találkoztam, amire nem is számított volna az ember. Emberileg egy nagyon megható élmény volt egyébként ez. Nagyon nagy vendégszeretetben részesültem, és ez nekem nagyon jól esett. És nem azért, mert politikai minősítésben voltam ott megmondani a tutit, sőt, ezt ki is emelték, hogy nem találkoztak sokszor olyan politikussal, aki nem fényképezkedni megy oda a kisgyerekekkel, aztán meg a kis buszba pattam vissza, és megy a dolgára, hanem én egy egész napot ott eltöltöttem, segítettem, játszottam a gyerekekkel, aztán átmentünk, ugye manapság már elhíresedett a 7-es telep, ott is jártunk, és azt láttam, hogy mindenféle politikai erők ezt reklámozásra használják fel, és ez is van beleívódva az emberekbe, hogy amikor valaki azt mondja, hogy segíteni jön, akkor abban már nem is hisznek. És szerintem ez volt a legborzasztóbb élmény igazából, hogy az emberek nem mernek álmodni, nem mernek hinni a jóban, mert nagyon sokszor ki voltak használva. Neked az Ózdon eltöltött nap az nem egy egyszerű alkalom volt, hanem egy folyamatnak a része. Mik a további tervek ezzel kapcsolatban? Igen, én nagyon szeretném az AI és a hazugságok korába megragadni azt a fajta lehetőséget, hogy az igazi oldalát mutassam be az embereknek. És nagyon szeretnék olyan helyekre elmenni, és konkrétan eltölteni ott egy pár napot, és nem hotelszobába a szomszéd városkába, meg ilyesmibe, hanem én szeretnék olyan meghívásokat kapni, hogy engem befogadnak ott 2-3 napra, és ilyen alapon egy dokumentumfilm sorozatot készíteni, amivel bemutatom Magyarország igazi oldalát, az igazi életeket, hogy élnek Magyarországon. És ezt nem csak a rossz oldalról, én ezt egy teljes skálaként szeretném. Tehát a legszegényebbektől a leggazdagabb családokig. Így van, és nekem a vágyam az, hogy ez ahogy haladunk az időben, egyre inkább kiegyenlített lesz, és nem pedig nem lesz akkora véglet a skála két végén az életmódokban. Ha már itt tartunk, Irány a Jövő Párt alelnöke. Te tulajdonképpen milyen szerepet látsz el az Irány a Jövő Pártban, hogyha megteszed, kérlek, hogy mondasz pár szót a nézőknek? Én szerepemet abban látom az Irányban, hogy képviseljem az emberi gondolatokat és érzelmeket, mindenkiét egyaránt. És én szeretnék egy biztosíték lenni arra, hogy mindenféle cselekvés, amit mi véghez viszünk, az tiszta szívből fakadjon, és hogy azért cselekedjünk, hogy az embereknek és a népnek jó legyen. Én úgy látom egy kicsit a mi szerepünket is, hogy amiben te erősebb vagy a stratégiai építkezésben, a szervezetépítésben, a szakmai háttérben, én ugyanúgy erős vagyok az emberi oldalak bemutatásában és az emberi érzelmek bemutatásában, valamint a kreatív megoldásokban. És én úgy hiszem, hogy ennek egy nagyon szuper
kohézióját tudjuk mi kialakítani, és egy olyan rendszert a szándék mögé rakni, amivel mi ezt hatékonyan tudjuk terjeszteni, ezt a szemléletmódot a világról. Ha már a szemléletmód, ezzel a szemléletmóddal mit üzennél a nézőknek, hogy a jövőt figyelembe véve mi az, amire figyeljenek? Ez egy tágkérdés. Ez egy igencsak tágkérdés, de szerintem a legnagyobb szükségét én annak érzem, hogy törődjünk egymással, és hogy akarjuk megismerni egymásnak a gondolatait. És szerintem ez a jövőben, hogyha mi ezek mentén haladunk az életbe, akkor nagyon sok olyan lehetőséget fog megmutatni, és nagyon sok olyan újdonságot fog megmutatni az élet, amire nem is gondoltunk, hogy a saját életünkbe bekövetkezik. Köszönöm szépen, hogy ezt megosztottad a nézőknek. Közeledünk a beszélgetés végéhez. Szokás nálunk az, hogy a következő előadótól egy kérdést fogalmazunk meg. Te milyen kérdést tennél fel a következő előadó számára? Hogy szerinte hogyan lehet a szavaknak és a szándékoknak a minőségét visszaállítani, illetve az, hogy az emberek higgyenek egymásnak, és hogy bízzanak a másikban. Ezt milyen módszereket gondolna? Esetleg mondjon egy példát, hogy milyen módszert gondolna ennek a visszaállítására, úgymond, ami... Nem egy könnyű kérdés, nem irigylem a következő előadót. Minden esetre elértünk a podcastnak a végéhez. Az utolsó kérdés szokásosan, mi az a törvény, amit te bevezetnél a mai naptól kezdve? Én törvényszerűsíteném, hogy minden embernek legalább 10 percet egy új embert meg kell ismernie az utcán, bárhol, hogy 10 percet beszélgessen egy addig idegen emberrel. És szerintem ez sok újfajta gondolatot szülne egyébként a magyar népbe. Nagyon érdekes beszélgetéseket és nagyon érdekes kapcsolatokat szülne, az biztos. Ebben biztos vagyok. Köszönöm szépen, hogy velünk vagy, köszönöm szépen a nézőknek, hogy velünk voltatok. Ha még nem tettétek, kérlek kövessétek be a YouTube csatornánkat. Találkozunk a következő Irány Podcast előadáson. Sziasztok!